Sziasztok, én Mesi vagyok, személyedző, jogaoktató és pénzügyi szakember. Egyébként pedig autoimmun pajzsmirigy alulműködésem van, policisztás ovárium-szindrómám és még inzulinrezisztenciám is. Ez dobta a gép. Ezt a videósorozatot most azért kezdem el, hogy segítsek másoknak is, akik ugyanezekkel a betegségekkel küzdenek nap mint nap, hiszen ezek a betegségek, a pajzsmirigy alulműködés, a policisztás ovárium, illetve az inzulinrezisztencia gyakran kéz a kézben járnak együtt. Az én történetemről röviden. Körülbelül 18 éves lehettem, mikor egy nőgyógyászati vizsgálat során kiderült, hogy policisztás ováriumon van, vagyis apró ciszták vannak a petefészkeimben, és erre a nőgyógyász, aki egy neves professzor volt, fogamzásgátló tablettát javasolt, hiszen az rendezi a rendszertelen ciklust, és valóban egyébként 28 naponta meg is jött a gyógyszer hatására a havi vérzés. Ugorjunk picit hátrébb az időben, ugorjunk 2 évvel ezelőttre. Akkor derült ki az autoimmun pajzsmirigy alulműködésem, hiszen a fogamzásgátlót körülbelül 2 év használat után letettem, és azóta sem rendeződtek a vérzéseim. Mindig rendszertelen volt, nagyon hosszú volt, és sajnos iszonyat fájdalmas is, senkinek nem kívánom. Tehát durván 2 évvel ezelőtt derült fény az autoimmun pajzsmirigy alulműködésre, borzasztóan magas volt a TSH-m, ugye a referencia tartomány tetejéhez képest, illetve az a bizonyos anti-TPO érték is magas volt, ami az antitestek számát, illetve az autoimmunitást hivatott nekünk jelezni. Erre külső hormonpótlást javasolt az endokrinológus, amit el is kezdtem, és tulajdonképpen az elején még úgy is éreztem, hogy némi javulás van. De aztán idővel, ahogy teltek a hónapok, egyre rosszabbul éreztem magam, kúszott felfelé a TSH, kúszott felfelé az anti-TPO érték, és én egyre rosszabbul éreztem magam a hétköznapok során. Fáradékony voltam, depressziós voltam, rossz kedvem volt, motiválatlan voltam. Úgy éreztem magam, mint egy lusta dög. Holott korábban teljesen vidám voltam, produktív, jókedvű, pozitív szemléletű, és erre ez az egész betegség ezt hozta. Ezen kívül még fel is szedtem pár kilót, bár mivel mindig is edzettem, ez ugye nem volt annyira sok, illetve nem is volt annyira feltűnő sem, de azért én mégis éreztem így a ruhaméreteimben, hogy hát igen, olyan szűköcske lett az a nadrág, vagy az a felső olyan nem úgy áll, ahogy kellene. Ezen kívül azt vettem még észre, hogy belassult az anyagcserém, némiképp puffadtam is, száraz volt a bőröm mindig, és a kezeim, lábaim folyton hidegek voltak. Nagyjából ezek így a pajzsmirigy alulműködésnek a tünetei, persze az interneten biztos még temérdeket tudtok ehhez hozzá találni, hogyha szeretnétek, de nekem ezek voltak a legjellemzőbb tünetek. És hát azt mondtam is, hogy egyre rosszabb lett az eredményem, hiába jeleztem a dokiknak, hogy rosszul érzem magam, és csak egyre emelték a gyógyszeradagot, mondván, hogy valószínűleg ez a dozírozás ez kevés lesz, és ahhoz, hogy ugye levigyük a TSH-t, ahhoz sajnos többet kell szednem. És hát egyre rosszabbul voltam, úgyhogy egy ponton arra jutottam, mikor megkaptam egy borzasztó rossz TSH-t, borzasztó rossz anti-TPO-t, életemben nem volt még ilyen, tehát arra jutottam, hogy akkor most itt elég lesz, és elegem van az orvosokból, elegem van ezekből a tanácsokból, amik nem használnak, és hogy tulajdonképpen nem akarnak további vizsgálatokat kiírni, hogy megnézzük, hogy esetleg rossz gyógyszert kaptam, vagy nem használ nekem az a gyógyszer, vagy amit ugye kívülről beviszek hormon, az egy inaktív hormon, és hogy az vajon át tud alakulni aktív hormonná, amit a szervezetem tudna használni. Tehát ezeket nem nézték meg. Úgyhogy elegem volt, kerestem egy másik dokit, akit nagyon sokan ajánlottak, ő magánban tevékenykedik, ezt tudni kell, tehát fizetni kell a vizsgálatért, de úgy voltam vele, hogy ez meg fogja érni, mert én szeretnék jól lenni. Tehát szeretném a hétköznapjaimat vidáman, jó hangulatban eltölteni, és úgy, hogy nem alszom délutánonként.
Szerintem ezek nem olyan nagy kívánalmak. Csak egy bökkenő volt, hogy körülbelül 2 hónapot kellett várakoznom a magánendokrinológushoz, és az alatt, ami alatt volt ez a kiborulás, én úgy döntöttem, hogy körülnézek itt a diéták terén is. Mivel ugye személyedzőként már körülbelül mindent is kipróbáltam, mindent is többször is, és tudom nagyjából, hogy mire, hogy reagál a szervezetem. És előtérbe került most ez a ketogén diéta nevezetű dolog, amit most viszonylag felkaptak, hogy talán úgy jó lehet. Elkezdtem kutakodni az interneten, és visszaemlékeztem, hogy én már ezt jó pár évvel ezelőtt, még az egyetemen elkezdtem, csináltam egy pár hónapig, és emlékszem, hogy olyan hamar kockás hasam lett, hogy hát igazából nem akartam elhinni, főleg amiatt nem, hogy körülbelül csak húst, meg zöldségeket ettem, nagyon-nagyon minimális szénhidrátot, és nem is voltam éhes, és nem kellett napi sokszor enni. Hát mondom, ez a fő nyeremény, de akkor úgy voltam vele, hogy nem volt elég információ a birtokomban. Hát ez nem is tudom, 6-7 éve volt, tehát a ketogén diéta az most az utóbbi 1-2 évben kezdett így egyre népszerűbb lenni hazánkban. Külföldön ugye már azért csinálták, meg volt róla többféle szakirodalom, kutatás. Na és akkor most ugye körülnéztem, nagyon sok időt eltöltöttem azzal, hogy videókat nézek, könyveket olvasok, kutatásokat böngészek, külföldi, illetve magyar nyelven, ugye azt hozzá kell tennem, hogy azért angolul sokkal több az információ, beléptem Facebookos csoportokba. Tehát lényeg a lényeg, hogy nagyon utána néztem az egésznek, és akkor el is kezdtem a ketogén diétát, utána 2 hónappal elmentem egy laborba, és láss csodát, a TSH-m sosem volt ilyen szép. Tehát ezért valamit csak tudhat ez a ketogén diéta, és egyébként a legfontosabb, hogy végre sokkal-sokkal jobban éreztem magam. Vidám lettem újra, motiváltabb, tevékenyebb, és hát végre nem alszom délutánonként, ez azért elég sok időt meg tud nekem takarítani, és hát sokkal kevesebb időt kell az evésre fordítanom, mert pikpak kész vannak a kajáim. Na de nagyjából 2 hónap várakozás után eljutottam a magánendokrinológushoz, aki azt mondta, hogy ez az irány tök jó, de egy picit szigorítanunk kell rajta, mivel ugye egy autoimmun eredetű pajzsmirigy alulműködésről van szó, tehát ki kell vennünk a tejtermékeket, így maradnak a húsok és a belsőségek tulajdonképpen, minimális szénhidráttal, tehát nagyon-nagyon kevéssel, ez szinte zéró, amennyit én fogyasztok, és ugye ezt a diétát, ezt a paleoketogén diétát, ezt tegnap kezdtem el, és szeretnék ennek az eredményéről is beszámolni. Hamarosan meg fog érkezni a keton, illetve vércukorszint mérő készülékem, és majd ezt is megosztom veletek, hogy milyen eredményeket mér a készülék, hiszen fontos, hogy mérjük ezeket az eredményeket, hiszen tudnunk kell, hogy a ketózisnak milyen mély szintjén vagyok éppen, ugye ettől függ a terápiás mélysége. Az a tervem, hogy hetente egyszer készítek videót, egy rövid beszámolót arról, hogy hogyan érzem magam, hogy vagyok most, illetve hogy mik az eredményeim. Örülök, hogyha velem tartotok a jövőben is, megtaláltok az Instagramon, Facebookon és a TikTokon is. Mindenkinek szép napot kívánok!